Sziasztok! Ha kíváncsi vagy, hogy hogyan építek fel a semmiből, tapasztalat nélkül egy önellátó minigazdaságot, akkor ez a sorozat neked szól. A célom egyszerű, kialakítani egy helyet, ahol elhúzódva a várostól azt csinálhatok, amit szeretek. Emellett megpróbálom megtermelni a legegészségesebb gyümölcsöket és zöldségeket a családomnak. Na de térjünk vissza a lényeghez. Ez a hely most még szinte teljesen üres. Nemrég kezdtem el kitakarítani és bekeríteni, hogy felkészüljön a projekt első nagy szakaszára. A gyümölcsösre, amit idén ősszel telepítek. Röviden mit fog ez magába foglalni? 32 gyümölcsfát, több száz bogyós bokrot, ezek között piros, fekete ribizli, egres, áfonya, szeder és málna. Minden részről készül majd videó. A gyümölcsös felépítéséről, a talaj előkészítéséről, az ültetésről, és az összes olyan dologról, amit az elmúlt pár évben megtanultam. De félreértés ne essék, nem oktató videókat készítek, csak megosztom, hogy nálam itt mi működik és mi nem. Jogos a kérdés, hogy mi jön ezután. A gyümölcsös telepítése után jön a zöldséges rész, a szőlő, a támrendszerek kialakítása, és ott hátul lesznek háziállatok is. Szóval, ha érdekel, hogy hogyan épül fel ez az egész lépésről lépésre, iratkozz fel, hogy ne maradj le a pár hetente érkező videósorozatról.